Sziasztok! Az Atlétika TV és az Eurosport jelentkezik egy újabb nagy interjúval. Elég sokakat megszólaltattunk már, olyanokat is, akik aktív atléták, olyanok, akik is egykoron voltak atléták. Olyan atlétát még nem szólaltattunk meg, aki már egészen biztosan ott lesz a Budapesti Atlétikai Világbajnokságon, mert hogy a nevezési határidő az ő versenyszámában lezárult. Az Atlétika TV és az Eurosport nagy interjújának mai vendége a női maratoni futás magyar csúcstartója, Szabó Nóri. Szia Nóri, örülök, hogy eljöttél. Szia, köszönöm szépen a meghívást. No, hát kezdjük akkor egy picikét messzebb, menjünk vissza mondjuk egy 10 évet az életbe, vagy 11-et. Akkor te még nem futottál, ugye? Vagy egyáltalán? 2011 nyarán kezdtem el futni, addig nem futottam egy métert sem, maximum tesi órán. És tényleg, én azt olvastam róla, hogy azért kezdtél futni, mert nem voltál megelégedve a súlyoddal, ami hogy nőknél előfordul. Igen, ez így van. Tehát Tehát én egy tök amatőr futóként lementél. Igen, elsősorban fogyási céllal kezdtem el futni. De az is teljesen véletlenül jött, egy barátnőm elhívott magával futni, tehát ha ő nem hív el, akkor valószínűleg nem kezdek el soha futni. Hány éves voltál akkor? 23. 23. Mások olyankor már befejezik. az szép. 23 évesen kezdtél el futni, ez teljesen unikális történet egyébként, szerintem a világbajnoki mezőnyben is talán egyedül leszel ezzel, hogy addig nem futottál. Ennek előnyét érzed inkább, vagy hátrányát most? Én azt gondolom, hogy hát igazából előnyöm is lehet ebből, mert hogy nem fiatalon kezdtem el futni, nem égtem ki, nem voltam széthajtva, nem ment el a motivációm, tehát én azt gondolom, hogy ez talán előny is, de hátrány is, mert nincsenek meg a futótechnikai alapok, a rendszerben való edzés, ugye ahhoz hozzá kellett szoknom, mikor már edzővel dolgoztam. Mikor kezdtél edzővel dolgozni? 2018 márciusában. Tehát 5 éve kezdtél el dolgozni egyáltalán edzővel, addig gyakorlatilag egy olyan futó voltál, mint aki minden nap a Margit-szigeten fut, csak te gyorsabban futottál? Hát ez így van, igen. Addig mindig csak, amikor éppen kedvem volt futni, körülbelül ugyanazokat a távokat, mindig ugyanolyan tempóban. Nem csináltam ilyet, hogy bemelegítés, vagy levezetés, azt se tudtam, hogy van ilyen, vagy hogy repülők, vagy futóiskola, fogalmam sem volt róla. Ez egészen döbbenet. Akkor tehát 28, mit mondtál, 2018? Igen. Tehát 25 éves, 26 éves korodig te az az igazi amatőr futó voltál. Eljártál egyébként ilyen amatőr futóversenyekre? Igen, eljártam. Az első versenyem az egész korán volt már, ugye 11-ben kezdtem el futni, és 12 tavaszán a Vivicsitta 12 kilométeres távján indultam. És arra emlékszem, hogy ott 24. lettem a nők között, ez így nagyon megmaradt bennem, mert akkor nekem az ilyen tök jó helyezésnek ez elég jó számított. amatőr futóként. Igen. És idődre emlékszel? Nem, 50 perc talán. Tehát 4 perc dimenziójában. 4 perces ezrek. 12 kilométeren azért, igen. Az mondjuk nőknek szerintem az egy 5 év atlétika lehet általában fiatalként, gyerekként, vagy ilyesmi, hogy eljussanak oda, ahol te voltál, akkor gyászak hogy magadtól. Igen. És hogy jött az, hogy ezt komolyabban kéne venned? 17 októberében futottam a Frankfurt maratonon, 2 óra 50 perces maratont, azt is így teljesen így magamtól, tehát nem csináltam semmilyen specifikus edzést, és utána Knipl Istvánnal találkoztam a Lövőház utcában, és mondta, hogy hát muszáj lenne most Te már ismertétek egyszer. akkor egymást? Igen, még a Nike futóklubból, mert én korábban jártam a Nike futóklubba, igazából ott kezdtem el így futni, miután ugye a barátnőmmel elmentem futni. Tehát én onnan ismerem, és mondta, hogy keresek egy edzőt, menjek el mindenképpen, és mert hogy ezzel foglalkozni kell, hát a Riói olimpiára is 2:45 volt a módosított szintidő, és hogy hát ez az 5 perc, ezt le lehet simán faragni, hogyha rendszerben vagy edzővel edzek, és akkor még mindig nem akartam edzőt, mert nem akartam, hogy megmondják, hogy mikor fussak, hol fussak, mennyit fussak, milyen tempóban. Meg attól féltem, hogy elveszítem a futás iránti szeretetet azzal, hogy megmondják, hogy mit csináljak. De aztán végül is rávettem magam, beszéltem Józsa Gáborral, olimpikó maratonistával, hogy ő kit ajánlana,
és én már akkor utána néztem az edzőknek, és nekem nagyon szimpatikus volt Kádi Zoltán, és ő is őt ajánlotta, úgyhogy 18. március 8-án, pont Zoltán napon mentem Kádi 18 Zolihoz március edzeni. nőnap, ráadásul. Igen. 18. Azért az, tehát beszélünk ugye akkor egy 12 éves periódusra, most 2023 van, elmúlt mondjuk már március, tehát 12 éve futsz, de ebből a 12-ből ugye 5-öt futottál akkor edzővel, és így leszel ott a budapesti világbajnokságon. Azért ezt így ízlegessük. Na szóval lementél Kádi Zolihoz futni, akkor tartottál egy 2 óra 50 perces maratoninál, Igen. egyedül, minden fajta segítség nélkül. Azt akkor azért láttad, hogy akikkel te mondjuk a Szigeten szoktál akkor futni, hogyha jól gondolom, hogyha Knipöl Pistivel ott találkoztál, vagy... Hát a Szigeten is, meg akkor a Kopa-sziget környékén laktam, Ez úgy és föltűnt, hogy akkor gyorsabban sokat futsz a futottam. többieknél. Úgy igazából nem. Nem tűnt fel, hogy nem hasonlítgattam magam, hanem hát azt tudtam, hogy egy 4 perc körüli tempó az jónak számít amatőr szinten, úgyhogy ennyit tudtam, de az, hogy ez most mennyire jó, azt nem. Hogy azért mások mennyit melóznak, vagy... És mivel végső soron ugye, most ha így vesszük a dolgokat, hogy gyerekek, amikor lemennek futni, ők is ezt a tempót futják, csak ők akkor gyerekek. És itt az az érdekes, ugye, hogy te arra voltál képes, hogy 23 évesen elkezdve is ugyanazt tud már, igen, de ez tényleg azért döbbenetes, hogy és a maratonit is ugye akkor ezek szerint a 2 óra 50 perc, nem olyan nagyon sokkal 4 perces tempó alatt futottad magadtól. Igen. És igazából ott is, azt is úgy futottam, hogy én előtte futottam 30 kilométert, itt a Budapesten volt egy verseny, és az 2 óra alatt sikerült, és akkor úgy voltam vele, hogy a Frankfurt maratont is 2 óra legyen meg a 30, tehát 2 óra alatt legyen meg a 30 kilométer, utána már tök mindegy, mi történik, úgyis 3 órán belül érek be, mert az volt a célom, hogy azért 3 órán belül sikerüljön, 2:59:59, csak én annyira nem tudok számolni, hogy én közben nem is számoltam, hogy ez 2:50 lesz, tehát én teljesen meglepődtem, hogy ez 2:50 lett végül. Jó, ott volt a cél egyszer csak. Igen, de tényleg én nem tudok számolgatni, nem szoroztam, hogy most akkor Nem 10. számolgatsz futás közben? Hát most már igen, de akkor nem. Uh-huh. No, szóval akkor 2018. március 8-án lementél Kádi Zolihoz, aki azért gondolom akkor a szírre átlátta, hogy ilyet azért már, mint hogy valaki így beállítson hozzá ennyi idősen, ilyen futómúlttal, ilyen eredményekkel, az nem túl gyakori. Nem tudom, hogy ő hogy gondolkodott. Egyébként ő akkor még Csoma Feri bácsival együtt edzősködött. Igen, nekem nagyon furcsa volt az, hogy én oda megyek 30 évesen, és a fiatal lányok meg fiúk közé, ők is nagyon furcsán néztek rám, hogy mit keresek én, hogy én tényleg 30 év, mert hogy nem néztem ki annyinak. De aztán így jól összeszokott a csapat. Uh-huh. És mennyire volt furcsa akkor, hogy ott akkor tényleg akkor elkezdték megmondani, hogy figyelj ide, most ezt ennyit fussál, gondolom olyan is volt, hogy 2-szer futottál egy nap, vagy olyan nem? Nem. Olyan nem, csak egyszer. Igen, a mai napig is csak egyszer futok. Furcsa volt nagyon az, hogy megszokni egy rendszert, hogy van könnyű futás, van váltogatás, meg van résztáv. Pihenőnap az a könnyű futás volt, tehát ezt nagyon furcsa volt megszokni. És többiekkel futottál, akkor már nem egyedül. Hát próbáltam, igen, fogalmazzunk úgy. Nem sikerült? Hát a résztávos edzéseket ugye én nem tudtam velük elfutni, tehát az, hogy én 3:30-ban fussak, nekem az ilyen teljesen elképzelhetetlen volt. Én csodálkozva néztem velük, hogy ők hogy tudnak ilyen gyorsan futni, akár váltogatást is. Úgyhogy én, hát így több csoport volt a csapaton belül, és akkor különböző tempókban. Igen, mondjuk De a ezt... bemelegítést mindig együtt tudtuk csinálni, bár én emlékszem a legelső bemelegítésünkre 4:10-ben futottunk bemelegítést, és nekem az így teljesen nagyon gyors volt, mondom, ez a bemelegítés. De ez azért rettenetesen érdekes egyébként, hogy ugye 4 perces tempóban elfutottad a maratonit, és tulajdonképpen észszerű, mert azért az a fél perc az nagyon sok, aki dolgozott ilyen távokon, az tudja, hogy azért az nem úgy megy, hogy akkor most kicsit gyorsabban futok, vagy ilyesmi. Ugye hát, hogyha most 400-as körön nézzük, akkor ez ugye 2,5 körön kéne ezt a fél percet azért leszedni, és az azért nagyon durva tud lenni. És akkor ezek szerint neked annak előtte nem is voltak résztávos edzéseid? Nem, én azt sem tudtam, hogy mi az, hogy résztáv. Meg az, hogy 400-as pályán futni nekem, az is nagyon furcsa volt, mert előtte nem futottam soha.
jó, nem mondom, hogy soha, mert mondjuk egyszer vagy kétszer rámentem a pályára, de amikor lejártam a Nike futóklubba is edzeni, akkor az edzés nekem az volt, hogy én lefutottam velük a Szigetkört, és utána ők mentek a pályára edzeni, én meg akkor beszélgettem. Tehát én nem csináltam meg velük azt az edzést. És akkor utána viszont a versenyen megverted őket. Hát nem tudom, hogy versenyeztünk így együtt, de lehet, nem tudom. És a csoporttársaidat, akik ott voltak akkor, amikor ugye elkezdtél futni Kádi Zoléknál, akkor utána ott mi lett versenyen, amikor együtt futottatok? Ott te voltál a jobb, vagy ők voltak a jobbak? Ők nem hosszú távra készültek. Ők nem hosszú távra készültek. Igen, úgyhogy mi együtt így együtt nem egymással nem versenyeztünk. versenyeztetek. Arra nagyon kíváncsi lettem volna egyébként, hogy ebből mi van. Hogy ez a, hogy oké, tehát akkor ők rövidebb távokra készültek. Igen, én voltam az egyetlen, aki maraton, mindenki ilyen, nem tudom én, akadályfutó volt, ugye a Tóth Lilianna, vagy a Mógor Bogi, meg 1500-ösök, tehát senki nem volt ilyen 5-10 kilométer feletti. Értem. És kezdtek javulni az eredményeid, vagy ez hogy volt? Szépen, ahogy elkezdtél dolgozni edzővel, szépen egyenletesen fejlődtél tovább, vagy nem fejlődtél annyit, vagy ez hogy alakult? De fejlődtem, azért futottam a Zolinál is egyéni csúcsokat. Hát ugye én félmaratonra meg maratonra készültünk leginkább. Úgyhogy tehát 18-ban kerültem ugye hozzá tavasszal, és én akkor futottam Bostonban maraton, de azt nem vele készültem rá. Viszont az októberi Chicago maratonra az már az Zoli munkája is benne volt, és ott 2:45-öt futottam. Bostonban mennyit? A 2:54-et, de akkor volt az volt a iszonyú rossz idő is. ítéletidő, igen, és úgy lettem, nem is tudom, a top 30-ba benne voltam. Igen, akkor A harmadik ugye, európai lettem, arra emlékszem. A 2:30-on kívül nyerték 36-tal nyerte igen. a Linden, ez Linden. Igen. Tehát akkor olyan nagyon nem voltál lemaradva tőlük. Hát, ahogy nézzük, akkor... Hát azok között, a körülmények között, az szerintem. Szóval akkor Chicagóra készültél fel Zolival, és akkor mennyit futottál, mit mondtál? 2:45. 2:45, tehát akkor gyakorlatilag az a 4 perces 1000 tulajdonképpen maratonin durván. Pár másodperc ide vagy oda, amiről beszélgettünk. Zolival meddig készültél? 19. szeptember elején jöttem el tőle. 19, és akkor azóta Berkovics Sándorral. Berkovics Imrével. Imrével, bocsánat. 2019. október óta edzem vele, igen. 2019. október óta, és akkor most érzed úgy igazán, hogy a helyeden vagy? Igen, nagyon a helyemen. Nagyon a helyeden? Úgyhogy igen, ez az egyik legjobb dolog, ami történtett velem az életben, hogy én hozzákerültem. Tök jó. Na, és akkor mesélj, hogy most mit csináltok másként, mint akkor, amikor teljesen egyedül készültél? Hát egyrészt az, hogy nincs senki, akihez én nekem igazodnom kell, hogy én azt a tempót fussam, hanem személyre szabott, mert hogy én vagyok egyedül az edzésen. Minden edzést egyedül csinálok. Sokkal intenzívebbek az edzéseim a résztávokat tekintve. És Te gyorsabban futsz? Igen. Igen. Többet is, résztávokban többet, és gyorsabban is. És résztávokban többet, egyéb kilométerben is többet hetente? Igen, de heti, vagy napi egyszer edzem csak, és így jön össze ilyen heti 140, max. 150 kilométer. Tök jó. Ez alatt az idő alatt kvalifikáltál tulajdonképpen 3 világversenyre, ott lehettél volna tavaly ugye a Eugene-i világbajnokságon, de oda végül aztán csak 2-en mentek. Ott voltál az Európa-bajnokságon Münchenben, és ott leszel a Budapesti világbajnokságon. Azt, hogy kvalifikáltál egy VB-re, de nem mehettél végül, azt hogy élted meg tavaly? Abszolút nem negatívan, mert az EB tehát ott több esélyem is van jobb helyezést elérni, oda ki tud jönni anyukám szurkolni, vagy a barátaim, oda még az edzőm is el tud jönni. Szóval ezt nem éltem meg negatívan, ahogy például az sem, hogy a Tokiói olimpiára nem sikerült kijutnom, mert azért akkor még nem voltam olyan szinten, hogy én most felvegyem a versenyt azokkal a futókkal, akik ott voltak. Én azt gondolom. Akkor hol tartottál 2021-ben? Akkor 2:35-ön volt. Akkor 2:35-öd volt. Aha.
utána várjál, és összerakom gyorsan. Ugye az EB-re már 2 óra, nem az Amsterdam maratoni, az már ugye az EB után Igen. volt, tehát akkor mennyivel kvalifikáltál az EB-re? 2:31:08 a Berlinben, Igen, ezt 22 az egyet szeptember. keresmentem, Nem, hogy 21 szeptember. 21 szeptember, az ugye a világ talán leggyorsabb pályája. Arra milyen élményeid vannak arról a versenyről? Hát arról nagyon jó élményeim. Pont az Itának is az előbb mondtam, hogy a Berlin maraton az egyik legkedvesebb verseny, amire így, ha visszagondolok, nagyon csak pozitív emlékeim vannak. Ugye ott kétszer is futottam egyéni csúcsot, először futottam ott 2:40-en belül, negatív splittel, és én nagyon szeretem Berlint. Úgyhogy oké, azt mondják, hogy gyors pálya, erről mindenki azt gondolja, aki úgy nem tudja, hogy az mit jelent, hogy fú, hát akkor itt csak gyorsan lehet futni, mert ez biztos lejtős, de hogy nem, hogy azért gyors, mert ugye kevés a kanyar benne, kevés a fordító, viszonylag sík pálya, de hát azért itt is fújhat a szél, és lehet meleg, ahogy meleg volt 21 szeptemberében is nagyon. 20, nem tudom, pár fok volt már a célban is, és a rajtnál is nagyon meleg volt. Csak én akkor annyira fókuszáltam arra, hogy nekem EB szintet azt meg kell tudnom csinálni, hogy ezt észre se vettem. Uh-huh. Az Európa-bajnokságra milyen emlékeid vannak? Az első világversenyed? Nagyon jó. Lehetett volna jobb is, a futásom sokkal jobb, de azért úgy elégedett vagyok, 17. helyen értem célba, úgyhogy ez szerintem nem olyan Az rossz. bőven a mezőny első fele volt ott. Igen, Az szép. És akkor is meleg volt. akkor is nagyon meleg volt, igen. És augusztusban is meleg lesz. Igen, de remélhetőleg reggel 7 órakor még annyira nem. Igen, ezzel én is gondolkodtam, hogy azért ott hála is, ugye 10 kilométeres körön lesz a maratoni futás, Andrássy út, az tud árnyékos lenni. Ilyen Igen. szempontból azért az talán jó lehet. Viszont ne kanyarodjunk még ennyire előre a világbajnokságra, mert azért történt. Szóval Berlinben futottál egy első világversenyen 17. hely. Tavaly, ezt az Eurosporton is közvetítettük, noha igazából csak a nyomkövetővel tudtuk ugye az eredményeidet megmondani. Volt egy futásod Amsterdamban, ami hát nagyon-nagyon bátorra sikeredett. Az hogy alakult így? Ugye nem is tudom, talán 2 óra 26 perces tempóban kezdtél. Vagy még a féltávot is úgy érted el, nem? Igen, hát azt beszéltük meg, hogy 73:45-tel el kell tudnom kezdeni, viszont a verseny előtti nap is mondták, hogy nagyon nagy szél lesz, megmutatták, hogy melyik szakasz lesz az is, hogy próbáljunk meg bolyozni, és amikor elindultunk... Ez a folyóparti rész, gondolom, ott, Igen. amikor az Amstel partján Igen, mentek. igen. Ugye ilyen félmaraton környékén van a fordítón. Igen. És elindultunk, és nehéz volt, mert döntenem kellett, hogy vagy elmegyek egy gyorsabb csoporttal, vagy egy lassabbal. De nagyon nem, tehát én nagyon nem látok, meg nem tudok számolni fejben, így futás közben, és ahogy hátranéztem, azt láttam, hogy mintha messze lennének tőlem a mögöttem lévő boly, ezért inkább elmentem a gyorsabbal. És hát most lehet, hogy ez egy rossz döntés volt, mert abból a bolyból sokan beértek 2:30-on belül, de én azt a döntést hoztam, hogy én megpróbálom velük, úgyhogy 25-ig ez el is ment egész jól, csak aztán egyedül maradtam teljesen, és akkor ilyenkor jön a pánik, meg minden, és akkor nagyon nehéz fejben, de próbáltam összeszedni magam, tudtam, hogy ez már nem lesz 2:30-on belül, de hát végülis ugye 30-31 lett, az is egyéni csúcs, de akkor többre lettem volna képes sokkal. És úgyhogy valószínűleg az volt a baj, hogy kicsit gyors volt az első fele. Előfordul az ilyesmi. Akkor úgy gondoltátok, hogy az a pont, amivel akkor rendelkeztél a világranglistán, az nem biztos, hogy elég a világbajnoki induláshoz, és ezért terveztetek még egy tavaszi maratonit erre az évre, vagy egyébként is terveztetek volna? Egyébként is terveztünk volna. Igazából, most ha megnézzük a ranglistán, az amszterdami futáson pontban többet ér, mint az, hogy 2:28-25-öt futottam, mert hogy ott 9. lettem, és egy platinum kategóriás verseny, és ezért járt plusz 45 pont. Tehát több a pontom azzal, mint ezzel akár országos csúcsnak is nevezhető idővel. Sőt, tehát, hogy akkor
még tavalyi, lehet, hogy a Eugene-re és a korábbi világbajnokságra ki lehetett jutni azzal, hogyha top 10-be voltál egy ilyen versenyen, nem? Ez így van, igen. Csak ezt megváltoztatták, ezt a szabályt, hogyha... Igen. Például én Kínába is azért mentem ki a maratonra 20 január 5-ére, mert hogy akkor még az volt a szabály, hogy a top 10 vagy top 5 az kvalifikál az olimpiára. Csak az... Csak aztán a verseny előtt, hát előző éveket megnéztük, hogy milyen eredmények voltak, és úgy számoltunk, hogy egy top 5-be benne tudok lenni az időmmel, hogyha 2:38 körül futok. Csak aztán a verseny előtti nap megnéztük a rajtlistát, és 11 etióp, plusz az Európa bajnok maratonista, akit végül megelőztem, úgyhogy 12. lettem, de hát 11 etiópot nem tudtam már megelőzni. Hát igen, az nem olyan nagyon könnyű. De minden esetre akkor ott tartunk, hogy Amsterdamban ugye azért egyéni csúccsal bejötték 9-nek, ami azért nagyon nagy dolog egy ilyen maratoni. Ráadásul hát azért bejöttél 9-re, ezt egy picikét azért féljezzük, mert ott ugye az első 2 helyezett azért az nem akárki volt. Ugye egy olimpiai bajnok nyerte, igaz, hogy mind a ketten debütáltak maratonin, de hát 2 óra, nem tudom, 16 perc, vagy valami 2:17, heten belül debütált ugye Almaz Ajana és Genzebe Digava is. Tehát azért ők, az se volt reális, hogy mondjuk velük versenyezzél, vagy ilyesmi. Ez milyen volt így közelről? Ugye nyilván női maratoni, pláne koedukált rajtal, az olyan szempontból kérdezem, hogy talán más, hogy ott nincs olyan nagyon kontakt, nem? Tehát, hogy tudod, hogy ott futnak a mezőnyben, de hogy nagyjából ennyi. Igen, ennyi. Meg talán annyi még, hogy az atléta hotelben láttam őket, meg együtt vacsoráztunk, de így ennyi. Tehát nem beszélgettem velük. Amikor mondjuk Ayana futotta azt az egészen elképesztő világcsúcsát és olimpiai bajnok lett Rióban, az neked megvolt? Tehát akkor már így azért követted az élatlétikát? Akkor még nem. Tehát mert ez ugye előbb említetted, hogy 17-ben kezdtél el ugye igazából, vagy akkor futottad azt a 2 óra 50 percet ugye magadtól, hogy ez sem egyértelmű, hogy akkor gyakorlatilag futottál egy olyan ellen egy versenyben, de hát mégiscsak együtt voltatok a top 10-ben, aki akkor már olimpiai bajnok volt, amikor te még nem figyelted. Az jó? Jó pofa. Az nagyon érdekes nekem, és beszélgessünk egy picikét erről, mert hogy ugye a futás a legkomolyabb tömegsport Magyarországon, meg a világon mindenütt. És mégis ugye szoktunk panaszkodni arra, hogy valahogy nincsen meg az átmenet a hosszú távfutók és az atlétika között, tehát a versenyatlétika között. És erre te vagy a bizonyíték, hogy ez valahogy lehetne. Hiszen annak ellenére, hogy 23 éves korodig nem futottál, annak ellenére lementél, és most indulsz a világbajnokságon, gyakorlatilag a hobbi futó mezőnyből. Hogy szerinted miért te vagy az egyetlen? Fogalmat sincs? Hát igazából nem nagyon. Nem tudom, hogy nekem, hogy ez hogy lehet. Talán az, hogy ehhez kell szerintem egy személyiség is, meg egy fej. Mert szerintem én nagyon erős vagyok fejben. És talán ez az, ami miatt nekem ezek sikerültek. Persze nem csak én vagyok, aki erős fejben, de valószínű, hogy nekem ez jól megy. Tehát én mondjuk rövidebb távokon nem tudok olyan nagyon gyorsan futni. Te a tudatát bírod annak, hogy itt még sok van hátra. Így érted ezt az erős vagy fejben? Igen. Igen. Uh-huh. És hogyha egészen egyszerűen nem voltál olyan élethelyzetben, hogy ezek a tudás, mármint, hogy ebben te jó vagy, meg az, hogy szeretsz futni, az kiderüljön. Nem. Nem is sportoltál semmit 2000 vagy 23 éves korod előtt? Hát karatéztam, lejártam edzésre, de úgy komolyan nem vettem semmilyen sportot, meg kiskoromban táncoltam, de tehát ilyen állóképességi sportot nem űztem egyáltalán. Én nem is tudtam, hogy van ilyen, hogy atlétika, tehát nekem ez így, az, hogy mikor elkezdtem futni, nem tudtam, hogy ebből van ilyen, hogy verseny, meg olimpia, meg ilyesmi, tehát én ezt annyira nem tudtam. Komolyan. Tényleg? Tényleg. Én nem követtem akkor egyáltalán ezeket a dolgokat. Tesi órán nem derült ki, hogy te jól bírod? Nem szerettem futni. Tehát én a Coopert is... Ja, hogy nem szerettél? Nem, mert nem. Tehát a Coopert is úgy futottam, hogy vagy bemondtam egy körrel többet, vagy eljátszottam, hogy azt más vagyok, és nem bírom a futást. Én nem szerettem.
És mikor hogy jött az, hogy megszeretted? Hát motivált az, hogy le akarok fogyni. És hogy ez a futással ez Hány kiló valószínűleg volt rajtad? sikerül. Hát egy 20 körül, Ja, hogy ilyen 15-20. sok? Hát azért nem túl súlyos voltam, tehát sokszor olvasom én ezt soha nem nyilatkoztam, de volt rajtam De súlyfelesleg. most hány kiló vagy? Nem tudom, mert nem állok mérlegre, és nincs mérlegem. Szerintem én 50 valahány. És akkor voltál 70? Igen, 70 körül. Uh-huh. És ez elkezdett, tehát akkor az eleinte az motivált, hogy vesztesz a súlyodból? Igen. Ez nagyon érdekes. És mikor érezted azt, hogy oké, akkor most már nem az motivál, hogy vesztek a súlyomból, hanem az, hogy ebben én jó vagyok? Vagy nem az motivált, hanem az előbb, hogy megszeretted? Megszerettem a futást, igen. És mikor voltam ezen a Vivicsitten, amit mondtam, már akkor is inkább a futás szerettem, mint az, hogy le akarnék fogyni. Uh-huh. Amikor bejöttél 24-nek a Vivicitán nőknél, akkor még túlsúlyos voltál? Nem, hát akkor nem voltam még annyira vékony, de akkor megszerettem a futást, tehát nem azért futottam, hogy én most vékonyabb legyek. Uh-huh. És mikor jött az, hogy oké, ebben kiderült, hogy ebben jó vagyok, és hogy én ebben kitűnhetek, eredményt érhetek el, azt tudod? Ez megvan, hogy ez mikor, a futás szeretetéből ez mikor váltott át? Hát ez a frankfurti maraton 17-ben, Uh-huh. a 250-nél. 250-nél, akkor már azért úgy képben voltál az időket illetően? Nagyjából igen, de az, hogy én 2:30 X-es maratont fussak, nekem az ilyen elképzelhetetlen volt. Fogalmam se volt róla, hogy én ezt valaha meg tudom csinálni. Tehát én a résztávos edzéseken is, mikor már az Olival edzettem, akkor is a 3:30-as iram, nekem az ilyen, úristen, az nagyon gyors volt, és az, hogy én utána ebben fogok maratont futni, az tényleg soha nem gondoltam volna. Hát igen, mert most ugye megnyerted a 10.000 méteres bajnokságot ugye néhány héttel ezelőtt, akkor futottál 34 percen belül, ugye? Jól olvasom, Igen, 33-55. 33-55, teljesen egyedül, igen. Igen, hát az finoman Ezt most szólva is csak azért teljesen egyedül, mondom, mert hogy 30 méternél sem voltak már mellette senki. igen, de ezt most csak azért mondom, mert nekem például ezek is új dolgok, hogy a nyulazás, vagy hogy beállni valaki mögé szélárnyékba, tehát nekem, én azt sem tudtam, hogy ez van ilyen. Tehát én sokszor a versenyeken is még 18 után is úgy futottam az utcai versenyen, hogy nem állok be senki mögé, mert hogy miért álljak be, hogy most ő fogja nekem a szelet, hogy ez nem fair. De most már látom, hogy azért ez tényleg sokat segít. Hát eléggé, Igen. eléggé. Tehát például ugye a pályaversenyen most a 10.000 méteren volt ez, hogy egyedül senki nem volt előttem, senki olyan, akire mondjuk fel tudnék futni. Legalább sokat köröztél viszont, mármint hogy úgy, hogy sokat köröztél le, vagy sokakat sokszor, vagy nem tudom, annyi talán. Igen. Ez volt a érdekes. Mi az első emléked, amikor versenyként tekintettél az atlétikára? Olyan, ahol te még nem indultál, hanem hogy megnéztél valahonnan egy versenyt, eredményt, vagy ilyesmit. Fogalmam sincs, nem tudom. De nagyjából 2012, nem, hát azt mondtad, hogy a Májánáikat még nem is láttad. Hát így, 16-ban. így komolyabban az atlétika, mint sportággal foglalkozni, szerintem egy 4-5 éve kezdtem el. Hát akkor kezdtem el így nézegetni az időket. Megnézni, hogy mit ér, amit te futsz. És Igen. most már azért figyeled? Most már nagyon, igen, most már nagyon képben vagyok, és nem csak a maraton számban, hanem a többiben is. Tehát, hogy mondjuk holnap lesz egy közvetítésünk a Stockholm maratoniról, azt meg fogod nézni. Hát Vagy felvételről legalább, vagy valami. biztos, hogy bele fogok nézni, igen. Aha, értem. Hát ez nagyon, nagyon különleges karrier a tiéd tényleg, hogy mennyire sokféle út vezet oda, és mennyire talán az, hogy nem biztos, hogy amit csinálunk atlétikával csináltunk, hogy ugye a gyerekeket amennyit terhelnek, és amilyen sokat edzenek, hogy az biztos, hogy az egyetlen út oda, hogy sikerüljön. Ez lenyűgöző. Egyébként te mivel foglalkozol az életben? Vagy nem így kérdezem, mert most már nyilván futással. De hát említetted, hogy ugye 2018. március 8, az volt ugye, amikor elkezdtél futni. Addig mivel foglalkoztál? Hát én, hogy milyen végzettségem van például? Igen, hát ha nem, mivel nem futás, valami kitöltötte az igen. életedet, nem? Hát én a gazdasági egyetemen dolgoztam nemzetközi koordinátorként, és akkor, hát ugye akkor már futottam, és utána akkor kerültem ugye az Zolihoz,
és ott dolgoztam nagyon sokáig, aztán dolgoztam még az Európai Parlamentnél is, akkor utána visszakerültem a BGR-re, akkor voltam egy másik cégnél is, tehát én folyamatosan dolgozom. Tehát Azóta én is? nem ebből élek, igen, nem a futásból élek. Hogy tudod összeegyeztetni? Hát most már könnyebben, mert most olyan munkahelyen van, hogy otthonról tudok dolgozni, és így el tudok menni délelőtt edzeni, de ez körülbelül most már ez lesz a második éve, hogy így dolgozom, de előtte 8-tól 5-ig bent ültem az irodában, utána kimentem edzeni, este fél 10-re hazaértem, reggel 8-ra mentem dolgozni, és így teltek a napjaim. Na várjál, azt azért, akkor azt mondd el nekem, hogy a 8-tól 5-ig munkával meddig jutottál? Akkor, amíg azt csináltad, addig mennyi volt az egyéni csúcsod a végén? 2:31:08. Tehát 2 óra 31 perces maratonit nőként tudsz futni 8 óra munkával. Ezt azért kérdezem, mert nagyon sokat szoktam beszélgetni régi futókkal, ugye mindig ez ilyen, jaj, hát a mi időnkben, és én mindig mondom nekik, hogy figyelj ide, egyet ne felejts el, hogy mondjuk a rendszerváltásig, akik hosszú távfutók voltak és jó hosszú távfutók voltak, azok nem dolgoztak. És én azt gondolom, hogy a maiaknak sokkal nehezebb, mert azért majdnem mindenki a mezőnyből valamit csinál, ha más nem 4 órában, és nem kizárólag futásból él. Tehát 8 óra futással 2 óra 31 percig el lehet jutni. Ez azért egy nagyon-nagyon fontos, azt hiszem, tudni, mert ezért ez majdnem olyan lenyűgöző nekem, mint a magyar csúcsod. Mert azért ez a hosszú távfutás ez egy nagyon időigényes dolog, nem? Igen, az, de szerintem fontos az, hogy szeressek futni. Meg hogy legyenek céljaim, mert anélkül szerintem ez nem sikerülne így. Heti 5-ször dolgoztál akkor 8 órában, ugye? Igen, És mind az 5-ször kimentél utána edzeni? igen, mindig. Volt, amikor könnyű futásom volt, azt próbáltam ilyen reggel fél 6-6 körül letudni, hogy még 8-ra beérjek a munkahelyemre, de minden ilyen résztávos váltogatós edzés mindig télen, és a hidegben, sötétben, jeges úton, mindig. Azért ez nagyon. Ez nekem ez, mondom még, szerintem ez szinte nekem egyenértékű a magyar csúcsoddal. Nem tudom, hogy ezzel megbántalak-e, vagy nem bántasz meg, de ez egy lenyűgöző dolog, hogy nekem már önmagában az is, hogy valaki a heti 5 edzést megcsinálja munka előtt. Az. És akkor most úgy érzed, amióta mondjuk nem 8 órában dolgozol, hanem csak 4-ben, akkor jól értem? Nem, hát igazából időben ugyanannyi, csak nincs az, hogy Csak bemegyek otthon. valahol Aha. 8-tól 5-ig. Tehát, hogy szabadabb vagy. Igen. Hű. És mellette most még tanulok is pszichológiát levelező tagozaton, úgyhogy tényleg nem unatkozom. Hát te hány órádat veszi el a futás? Hát egy napi 2, 2,5. 2,5. Minden együtt 3 is talán, nem? Igen. Azért nem úgy van, hogy az ember csak úgy le is szoktak zuhanyozni, meg ilyesmi. Tehát úgy összességében azért ez gyönyörű. No, térjünk rá egy picikét ugye a magyar csúcsra, Sevillába. Hogy február azért az egy picikét korai időpont, nem maratonja. Tehát ugye jó, mondjuk Sevillában azért jó idő van, sőt Sevillában valószínűleg akkor lehet jó maratonit futni, mert ott lehet, hogy áprilisban már 30 fok van, ezt nem tudom. De hogy miért egy ilyen februári maratonit választottatok, és miért nem picit később itt ilyen április környékit? Azért, mert ugye októberben volt az Amsterdam maraton, és akkor nem tudtam megmutatni azt, ami bennem van. Tehát nem tudtam úgy kifutni magam, amire készültünk, mert akkor is már az edzőm szerint 2:28-as állapotban voltam. És hát ha azt nézzük, akkor nagyon régóta edzettünk már folyamatosan, tehát nem volt pihenő időszak. És nem akartuk ezt sokkal tovább elhúzni, és február az hőmérséklet szempontjából Sevillában az egy ideális versenynek tűnt, úgyhogy ezért is választottuk Sevillát. És az volt akkor végül. Mármint, hogy jó idő volt. Hát meleg volt, igen. Melegebb, mint amire számítottunk, igen. De jó volt. Tehát most, ha azt nézzük, a Bécsi maratonon is Ott nagyon is meleg volt. volt. Igen. Értem. 2 óra 28-25 az új magyar csúcs. Ezzel, ha nem is úgy mentél oda, ha jól olvastam, hogy te nem magyar csúcsot akartál futni, hanem 2 óra 28 percet. Igen, ez így van. 2:28 körüli időre satszoltuk, hogy az arra És ugye 2 óra képes lehet. 28 perc volt az a szint a világbajnokságra, ami
akkor nem kell akkor foglalkozni a ranglistával, hanem 28-on belül mindenképpen indulhatsz. Igen. Nem aggódtál a végén, hogy ez a 25 másodperc hiányozni fog? Nem tudok számolni továbbra sem, úgyhogy egy kicsit igen, hogy ez most mennyi lesz, úgyhogy örültem, hogy ez így sikerült. Utólag most már, hogy telik az idő, azért én is érzem, hogy ez tényleg lehetett volna jobb. Tudom, hogy hol mentek el az értékes másodpercek. És hol? Hol? Hát olyan 17 és 20 pár kilométer körül. Volt egy jó hosszú szakasz, ahol egyedül voltam, pont ilyen szembeszeles szakasz volt, ráadásul egy srác el is ment mellettem, nem volt az, hogy most oda beálljon és segítsen nekem, persze én se állnék be úgy senkihez, de hogy az jó lett volna, hogyha ő vele el tudok futni, de nem mertem azt bevállalni, úgyhogy egyedül maradtam. És akkor utána egy bolyt megtaláltam, és akkor velük folytattam, ami akkor már, tehát én 30 kilométer után éreztem azt, hogy én most tök jól megy, és hogy most még tudnék gyorsabban is futni, de beálltam a bolyba, és maradtam velük, és tudom, hogy ez is egy rossz döntés volt, mert kiléphettem volna, és mehettem volna a saját iramomban. Na jó, de hát ez utólagos tudásod birtokában, mert viszont, hogyha meg az utolsó 3 kilométerre nem lettél volna, akkor ez így mindig könnyű, nem? Kritizálni a jelenlegi tudásunk birtokában az akkori döntéseinket. Igen, de tényleg nem bánom, mert én minden maratonból tanulok, és tudom, hogy legközelebb mit nem fogok, vagy mit fogok csinálni. Mit fogsz csinálni a világbajnokságon? Hát remélhetőleg jól fogok futni, meg maratont fogok futni. Hát a pálya az nem egy könnyű pálya, de hát nem csak az számít, ugye, hanem hogy milyen idő lesz. Az nagyon fontos, hogy... Igen, azon gondolkodom, hogy azért, amiket elmondtál, versenyeket, végsősorban melegbe te nem teljesítesz rosszul. Nem? Hát ha nem figyelek oda, hogy meleg van, akkor igen. Mert most, jó, persze neked személy szerint gondolom senkinek nem jó melegben futni, de most itt a világbajnokság pont arról szól, hogy abban a mezőnyben, ha többen vannak olyanok, akik még rosszabbul bírják a meleget, akkor te jól jöhetsz ki ebből. Én erre gondoltam. Igen, reméljük, hogy így lesz. Vagy reméljük, nem lesz annyira meleg, hogy ez befolyásoljon bármit is. Viszont mert hogyha nem lesz meleg, akkor viszont azért lesz egy része, bár akik sokkal gyorsabban futnak. Nem? Majd feltételezhetően. Bár velük akkor meg nem számolsz, vagy nem futsz el. Úgy gondolod? Hát azért a kenyaiakkal és az etiópokkal nem biztos, hogy el fogok futni. Hát igen, de azért most, hogyha végig zongorázom a fejembe az elmúlt évek világversenyét, azért volt olyan világbajnokságon, sőt talán olimpián is, amikor azért jó, a legjobbak a jó 30 kilométerig ebbe a 2 óra 28, 2 óra 30 környéki tempóban futottak, mert annyira féltek a melegtől. Igen, de ők ebből jól ki tudtak lépni, ebből az iramból. Én nem tudom, hogy ezt meg tudom-e csinálni. Na jó, de hányan maradtok a végére, az is egy kérdés. Igen. Mivel lennél elégedett? Hát mindenképp 2:30-on belül idővel, és akár egy top 20-as. Hát a 2:30-al szerintem azzal, 2:30-on belül idővel azt szinte garantálom a top 20-as helyezés, nem? Én azt gondolom, hogy az még reális, mert azért elég sok ország van, ahol vannak jó futók, akár a japánok, vagy az amerikaiak. Tehát az már alapból 3-3. Na jó, de most nem vitatkozni akarok veled, hanem ilyen 20 éves tapasztalat, hogyha figyelem ezeket a világversenyeket, hogy ott ugye igen, persze, hogyha elindíthatnának, mint ahogy volt erre, ugye sokáig erről volt például, hogy indulhattak 5-en, akkor biztos volt, hogy 3 megver. De ha 3 indul, azért a 3 kenyaiból sem biztos, hogy mindegyik teljesen jól végigcsinálja. Nekik is az a nehéz, nem, hogy van 70 futójuk, és ebből választ ki ezt a 3-at a világbajnokságra, aki aznap jó lesz, meg el is megy, meg nem a pénzes maratonikra pályázik, meg ilyesmi. Igen, ez igaz, és én valahogy mindig úgy vagyok, hogy én nem szeretem hasonlítgatni magam, meg másokkal összehasonlítani, mert tényleg egy maraton az bármi történhet, bárkivel, velem is, bárkivel, tehát nem lehet azt megmondani, hogy most tényleg az első 6 az fekete futó lesz, mert lehet, hogy nem. Igen. Mert ők is megborulhatnak. Igen, egyébként tényleg ez a Kipcsögében nekem ugye ez volt a leglenyűgöző, még most is így Bostonnal együtt is ez, hogy a hosszú távfutásban a leghihetetlenebb dolog szerintem a kiszámíthatatlanság. Hogy fölkelsz, föl vagy készülve, és nem tudod.
Nem tudod, hogy jó lesz, vagy rossz lesz, vagy mi lesz. Tudod, hogy jó, beletetted a munkát, tudod, hogy jól ment, de lehet, hogy aznap olyan napod van, hogy és nem. És ő nála pedig mindig, majdnem mindig ugye az volt, hogy oké, majdnem mindig nyert. Igen. És ezt nem is tudom érteni. Most így Boston után egy picit jobban, de tényleg, hogy ez hogy. Ö, Azt mondod, hogy 2 óra 30 percen belüli futás itt Budapesten a világbajnokságon, egy top 20-as helyezés, ha választani kell a kettőből, Top 20-as. top 20-as. Mégis csak egy világbajnokság, nem? Igen. De azért fontos az idő is, mert azért jövőre olimpia lesz, úgyhogy azért számít az, hogy milyen időt fogok futni. Úgyhogy én nem csak a helyezésre fókuszálok, Uh-huh. vagy fókuszálunk az edzőmmel. Értem. Mit gondolsz, hogy időben, most nem Budapestben, tehát egy ideális maratoniban gondolkodjunk, időben hol van a plafon? Mit gondolsz? Hát ezt ki tudja megmondani, nem tudom. Hát nem, akkor mi a cél? Én 26, 27? azt gondolom, hogy 26-tal kezdődőre képes lehetek. Erre azt mondom, hogy ezt lemerném írni, hogy erre talán képes lehetek. De hogy ennél jobbra, hát ki tudja. Azért látjuk mostanában is a 40 fölött is lehet azért 2:25 belüli maratont is futni. Hát simán. De tényleg, hogy gyakorlatilag ez, hogy most akkor pláne te, aki ugye 23 évesen kezdted, és nem 13 évesen, ilyen szempontból a sportolói életkorod az olyan, mint hogyha 20 éves lennél, vagy nem tudom. Tehát, hogy nagyon-nagyon fiatal vagy még, és tényleg azért ugye a regenerálódás, meg minden nyavaja az már azért fejlődött annyit, hogy nem kell ezt abba hagyni 30. A hosszú távfutást egyébként se kellett 30 évesen abba hagyni. Soha. Amit még akartam kérdezni, hogy ezzel a 2 óra 28-25-tel magyar csúcsoddal ezzel azért elég sok kapu megnyílt. Gyakorlatilag ott futsz maratont el akarsz, nem? Hát azért nem. Nem? Vagy hát én ugye nincsen menedzserem, mindenhova én próbálok a rajtszámot, tehát én rajtszámot szoktam mindig kérni a versenyszervezőktől, és az, hogyha mondjuk általában azt kapok, de ugye akiket meghívnak, azok kapnak szállást, utazási költség, rajtpénz akár, én ilyeneket nem, de nem is kértem. Miért nem? Még most sem merül föl? Én nem érzem annak magam, vagy nem érzem azt, hogy én egy annyira extra futó lennék, akinek ezt így megadják. Most ez így furán hangzik így kimondva, de én tényleg ezt gondolom magamról. Na jó, ez oké, de te vagy a magyar csúcstartó. Ha te Igen, nem kérsz, igen, akkor ezzel... de azért a világ, az élmezőny az nem 2:28-akat fut. Persze, igen, de európai futóként 2 óra 28 perces maratonival szerintem egy szállást azért szerintem nyugodtan kérhetnél, nem? Hát ezt elfogadom, hogyha felajánlják, de kérni nem szoktam. Aha, tök jó. Oké, rajtszámot szoktál kérni. Hova fogsz kérni legközelebb? Ez jó kérdés, nem tudom. Nem tudom? Az biztos, hogy idén fogok még maratont futni a VB után. Ha nem sikerül az olimpiai szintet megfutnom a VB-n, Ha sikerül, akkor nem? akkor nem valószínű. Nem mész rá akkor az őszi szezonban valami gyors Akkor versenyre? inkább tavaszi Akkor inkább maraton tavaszi. lenne, igen. Tehát azt úgy érzitek, hogy ez egy ilyen február környékén egy maraton, és egy nyáron a világversenyen az egy jó páros. Igen. Tehát jobb, mint az, hogy mondjuk futsz egyet októberben, vagy szeptember végén, inkább októberben, és a világbajnokság, vagy a világverseny. Hát most ugye azért nagyon sokáig tartana így a felkészülés. Tehát ezért is van az, hogy most kezdtük el például hétfőn a VB-re való konkrét felkészülést, mert ki tudja, hogy meddig fog ez kihúzódni. Hogyha most nem futom meg mondjuk a szintet, akkor ki tudja, hogy meddig kell még ilyen nagyon komoly szinten, vagy hát magas szinten tartanom magam. Tehát akkor gyakorlatilag a szeviai magyar csúcsottól mostanáig csak úgy futogattál. Hát azért kemény edzéseket megcsináltam azért, hogy jó alappal tudjunk kezdeni a felkészülést. Tehát hogy az effektív felkészülés kezdődött igen, most. tehát értem. most célzott felkészülés a 13 hét, Uh-huh. de addig is azért elég erős edzéseim voltak, hogy tényleg jó állapotban tudjam elkezdeni. Uh-huh. Jó. No, és van-e olyan maratoni, amit a
a neve miatt választanál? Tehát nem azért, mert gyorsan lehet futni, hogy van-e olyan vágyat, hogy oké, én leszeretném futni a New York maratonit, vagy Londonban szeretnék ott lenni, vagy valami ilyesmi? Vagy most már annyira időben gondolkodsz, hogy csak az határozza meg, és hogy a világverseny? Szívesen indulnék a Tokió maratonon egyszer. Tokióban? Igen, mert még nem voltam ott Ja, hogy soha. már nem voltál Tokióban. Igen, meg az edzőm is mondta, hogy sokat volt Japánban, hogy az egy teljesen más világ, és egyszer muszáj lesz nekem is kipróbálnom, hogy milyen ott futni. Hogy teljesen más, mint bárhol a világon. Úgyhogy csak emiatt vonz, de úgy konkrét maraton, amire úgy nagyon szeretnék menni, olyan úgy nem nagyon van. Tök jó. Hát Nóri, nagyon-nagyon szeretettel gratulálunk a magyar csúcshoz, ez az egész karrierhez, mert szerintem ez lenyűgöző, és hogy nagyon jó lenne, hogyha lenne sok ilyen, aki egyrészt későn kezd el futni, és akkor úgyis sokra viszi, mint ahogy te, vagy hogy nagyobb lenne az átmenet a tömegfutók és az élatlétika között. Köszönjük szépen, hogy elfogadtad a meghívásunkat, és nagyon-nagyon-nagyon sok sikert a Budapesti Világbajnokságon, drukkolunk, közvetítjük az Eurosporton, úgyhogy nézzetek majd minket, meg Nórit legfőképp. Köszi szépen, hogy eljöttél. Én köszönöm a meghívást. Én pedig akkor gyorsan még azt elmondom a kötelező köröket, amiket lehet, hogy az elején kellett volna. Szóval, hogy aki esetleg nem lájkolta még a Facebook oldalunkat, vagy nem iratkozott föl a csatornánkra, az Atlétika TV-re, az feltétlen tegye meg. Bármiféle támogatást szívesen fogadunk, akár a Patreonon, akár a YouTube-on, szuperköszönet formájában, illetve még azt elmondom, hogy nagyon nagy segítség lenne, hogyha olyanok, akik szeretik az atlétikát és néznek minket, és tudják, hogy vannak még más emberek, akik szeretek az atlétikát és nem néznek minket, akkor azok elmondanák, hogy akár nézhetnek is minket. Úgyhogy terjesszétek, hogy van Atlétika TV, csak ennyit akartam mondani. Köszönjük szépen, hogy velünk voltatok. Sziasztok!